A mai videó lényege igazából az, hogy bonthassak egyet büntetlenül a kedvenc német sörömből. Kétféle ember van. Aki szerint ami füstös, az jó, és aki szerint ami füstös, az fúj, az undi. És én lennék a harmadik, aki szerint ami füstös, és jó, az jó. Így van ez a Schlenkerla Rauchbierrel is. Tradicionális módon bükkfafüsttel szárítják, aminek következtében a nedves maláta magába szívja a füstöt és az aromáit is, így ebből keletkező sör is füstös lesz. A német söröknél ez ugye jelen esetben azt jelenti, hogy a bükkfafüst és az édes német, tipikus németes maláta ízeknek a tökéletes elegye lesz, amit szeretünk, mert jó. Ez a füstszárítási mód, ez lényegében hasonlít a skót whiskynek a világára, ugyanis, hogyha elképzelitek a térképet, amit majd lehet, hogy mindjárt ide bevágok, ahol volt vasútvonal, ott tudták szállítani a szenet, ami azt jelenti, hogy mivel tudták szállítani a szenet, ezért tudták semleges, száraz levegővel szállítani az ottani malátázott árpát a viszkihez, viszont a országnak a nyugati oldalán, főleg különösebben a szigeteken, Island Skye szigetén és hasonló kisebb szigeteken, illetve az északi Highland vidékekre már nem feltétlenül jutott el a vasút és ezáltal a szén is, úgyhogy ott, amiből viszont volt egy rahedli, az a tőzeg. Két sörünk van, ami most nálunk készleten van, az egyik a Weizen, ami ugye búzasör, de keveredik a búza és az árpamaláta, illetve az Urbock, ami pedig hát egy kicsit masszívabb 6,5-es sötétebb sör. Stílusosan boros pohárból fogom kóstolni ezt a sört. Kezdjük a Weizennel. Ugye ez, mint említettem, búza és árpa. Megvannak a Baláska kompatibilis bubik, illetve Winkler már mondaná, hogy milyen gyönyörű, szép habja van, és hát valóban. Színje, az meg ez a borostyános, vagy sötétebb, ilyen diós színe van inkább. Közben töltök egy kicsit a kontrollcsoportnak is. Hadd örüljön. Lehet, hogy az Urbock igazából a zászlós hajója a Schlenkerlának, de én pont azt bírom ebben a Weizenben, hogy kicsit mivel a búzától megvan ez a apróbb, krémesebb bubi, meg egy kicsit a édeskésebb, ugyanúgy megvan benne a füst az elején, főleg ez a lényegében folyékony szalonna íz, de ahogy ez kimegy, így az utóízében jön elő az édes, és közben ilyen tök jó krémes bubis. Ő ugye egy ilyen klasszik 5-2-es Weizen, de egyrészt a húsossága miatt is, másrészt meg tök tömény, tehát azért ebben van anyag. Cserébe mondjuk nem olcsó, mert úgy kb. 1600-2000 között mozog attól függően, hogy melyik fajtáról van szó, de cserébe mondjuk egy ilyennel jól lehet lakni, szóval valamit valamiért. Biztos mindenki kiáltkoz, hogy boros pohárból kóstolok egy német sör, de hát Istenem, ez van itt van. Elsőre azt hinnéd, hogy a búza az ille dominálja az egészet, és akkor egy ilyen édes banános lesz belőle, de nem. Szépen az utóízében megjön az édes, de egyébként szép balanszban van. Nem tudom, hogy a németek miért tudnak ilyet, mi meg miért nem. Arról nem is beszél, hogy nézzétek már meg ezt a csodálatos címkét. Nagyon jó.
Na jó, nézzük az úrbokkot. Ez egy sötétebb erős sör, amit egyébként most májusban főznek, és tradicionálisan október és január közt szolgálják fel, mert hogy ugye erős sör, de hát ez minket nem érdekel. Jellemzően inkább sűrű malátás, és ebben nagyobb arányba kerül füstölt maláta. De füstölt kolbász vegetáriánusok is fogyaszthatják. De egyébként az a poén, hogy a Weizenhez képest a búza hiánya miatt kicsit lazábbnak tűnik, de közben pedig jobban megvan benne ez a füstös kesernye. Kicsit ütősebb, kolbászosabb, füstösebb, és a bubia sem annyira creamy, mint a Weizennek. Egészen véletlenül 2025. 10. hóig tart a szavatosság, amikor majd gondolom kijön a következő, amit majd frissen lehet a hordóból szépen csapolni a boldog vendégeknek. Nem tudok többet mondani, igyatok több Schlenkerlát, most már ott van, hál' Istennek, a Wine Story-ban is, ott tudtok venni. Egyébként pedig nézzetek szét, a webshopunkban vannak tök jó válogatások, amiket én állítottam össze. Jó árértékarányú borok, tematikusan összeállítva, hogy a rossz borokat ne kelljen kóstolni, azt adja el más. Én úgy vagyok vele, de vannak sörök is, spiritek, mint például ezek. Ezt pedig jól megiszom a maradék pörkölthöz. Miért ilyen jó? Úristen.